Sziasztok, üdvözlök mindenkit a Szentatlan Akadémi soron következő mini webináriumán, amelynek címe egy illat vagy koktél. Egy illatot, vagy esetleg több, vagy koktél illatokat tanítsunk a kutyáknak, ezeknek milyen jellemzői, milyen érdekességei vannak. Én Gál Gábor vagyok, Szentverk oktató, az alábbi e-mail címen, illetve az itt látható social media felületeken megtaláltok. Bármilyen kérdésetek, kérésetek van, nyugodtan keressetek meg. A tartalomról röviden, milyen képzési, tanítási tervekről, folyamatokról hallhattok, ezeknek mik lehetnek az előnyei, hátrányai, milyen nehézségekkel találhatjátok szembe magatokat. Beszélek pár szóban arról, hogy én milyen tanítási folyamatokat tapasztaltam, csináltam saját, illetve más kutyáknak. Lesz egy csipetnyi, hétköznapi nyelven érthető tudomány is, és a végén pár gondolat arról, hogy melyiket válasszuk, hogyha esetleg most vagytok döntés előtt azzal kapcsolatban, hogy belevágtok ebbe a fantasztikus sportba. Képzési tervek, képzési, tanítási folyamatok. Alapjában véve elmondható, hogy két nagyobb tömb létezik, én mind a kettőt kipróbáltam. Az első az a fajta képzési terv, amikor valaki csak egy illatot tanít a kutyának az alapozásnál, vagy pedig koktélokat tanít a kutyának. Ugye a koktél azt jelenti, hogy amikor elkezdjük a kutyának a bevésést, a keresési helyzeteket tanítani a kutyának, akkor egyszerre abban a kis tégelybe, amit elrejtünk, több illatnak a mintája is megtalálható. Jellemzően 2-3, vagy 3, vagy annál több illatot is vannak, akik tanítanak a kutyáknak. Én saját kutyáimnak, illetve más kutyákat, akiket tanítottam, a gazdikat, akiket tanítottam, koktél formájában mindig csak 2 illatanyagot használtam, 3 vagy annál többet soha nem. Illetve van egy másik olyan tanítási folyamat lehetőség is, én azt az elmúlt években már inkább ezt szoktam csinálni, hogy vagy egy illatot tanítok a kutyának, vagy hogyha arra van igény, hogy több illatot szeretne megtanulni a gazdi és a kutya páros együtt, akkor több illatot egymás után úgy tanítom meg, hogy az alapozásnál mindegyiket tanítom a kutyának, de nem koktél formájában, hanem az egyes lépéseken, tréning folyamatokon, helyzeteken végig haladva minden egyes anyagot kipróbálok, megtanítom a kutyának. Ha pedig új anyagot szeretnék, mert csak egy illatot tanítottam a kutyának, akkor a további illatokat, anyagokat mindig az alapozó szakasz után kezdem el újra tanítani a kutyáknak. Mik az előnyei, nehézségei annak, ha valaki az egy illatot választ? Előnye az, hogy sokkal egyszerűbb, költséghatékony, rövidebb és dinamikusabb lépésekben tudunk haladni a tanulásban, és én azt gondolom, hogy sokkal egyértelműbb helyzetet teremtünk a kutya számára, hogyha egy illatot választunk. Nehézsége az, hogy maga az tanulási folyamat sokkal lassabb és hosszabb, olyan értelembe véve, gondolok itt arra, ha valaki mondjuk versenyre szeretne menni, vagy esetleg több illatot szeretne tanítani a kutyának, és azt választja, hogy az elején csak egy illatot választ, és csak egy illatot tanít, akkor az utána következő tanulási folyamat az sokkal hosszabb lesz. Mik az előnyei, nehézségei annak, hogyha több illatot használunk? Előnye az, hogy időben ez az egész tanulási folyamat felgyorsul, és hát rövidebb lesz. Ugye el tudjátok képzelni, hogyha valaki csak szegfűszeget tanít a kutyának, és mondjuk egy ilyen év múlva el szeretne menni versenyezni, de oda lehet, hogy több illat kell, vagy pedig valaki szegfűszeget, álnizs és narancs illóolajat is tanít a kutyának, akkor az ő lehetőségei már jóval többek, és sokkal több időt spórolt meg a tanulásban. Aki siet, az természetesen választhatja ezt nagyon-nagyon sok tapasztalatot és tudást igényel, hogy ezt, főleg, hogyha más kutyát tanítasz, hogy ezt megfelelő időben, szakaszban válass szét. Nehézségei a több illatos tanításnak, és itt inkább a koktélról is beszélek, nagyon költséges. Egy jó minőségi illóolajnak alaphangon az ára 6000 forint, de ez inkább drágább, és ezek az árak főleg a klasszikus illóolajokra, mondjuk mint ánizs, vagy a szegfűszeg gondolok, esetleg talán a ciprus, de például a nyír, vagy én a Wintergreen nevezetű olajat is használom tanításnál a kutyáknak, itt már inkább 10 000 és a fölött
kezdődnek az árak egy jobb minőségű olajnál. Sokkal aprólékosabb munkát igényel, gondoljatok itt a minták elkészítésére, tárolására, ugye minden egyes anyaghoz külön mintákat kell készíteni, azokat külön kell tárolni, az ehhez tartozó tégelyeket is érdemes külön tárolni, hogy ne szennyeződjenek össze, és ez mind nagyon sok tapasztalatot és tudást igényel, főleg a szétválasztásnál, hogyha valaki a koktélt választja, ott ugye nagyon nagy hangsúlyt kell fektetni az úgynevezett diszkriminációs tréningre, vagyis hogy a kutyát kipróbáljuk olyan helyzetekben is, amikor megmutatja nekünk, hogy én ezt az anyagot ismerem, ezt jeleznem kell, ezt az anyagot pedig nem ismerem, és nem kell jeleznem keresés során. Nálam a tanítási folyamat, ha egy vagy egymás mellett több illatot tanítok, az alapjában véve úgy néz ki, hogy van egy bevésési folyamat, ez egy pár hetes folyamat tulajdonképpen, és utána, ha egy illatot vagy több illatot tanítok, akkor ahogy az elején is említettem az előadásnak, ugyanazt a lépés tréning gyakorlatot minden egyes illóolajjal, anyaggal végigcsinálom a kutyánál. Ha pedig csak egy illatot választok, akkor az alapozás után, amikor már biztos vagyok benne, hogy az az egy anyag, amit megtanítottam a kutyának, stabilan keresi, stabilan megmutatja nekem, hogy hol van, ismeri ezzel kapcsolatban az alapvető keresési stratégiákat, mintákat, enyhe zavarások mellett is tud dolgozni a kutya, és felismeri ugyanezt a helyzetet mondjuk konténeres, dobozos keresése során is, akkor szoktam új anyagot bevezetni a kutyának. Tanítási folyamat koktéllal hogy néz ki, illetve én ezt hogyan csináltam. A bevésés ugye egyszerre több mintával egy tégelyben történik, a rejtéseket így alakítjuk ki, és a tanítási szakasz vége felé ezeket az összetevőket szétválasztottam. Ennek van egy meghatározott pontja az én tanítási tervemben, és utána az illatokat teszteltem egyenként már az alapozás első szakaszaiban lévő tréning gyakorlatokkal, keresési helyzetekkel is, hogy a kutya ezeket biztosan felismeri, megkeresi és bejelzi. És hogyha ezek megvannak stabilan, akkor vezettem be az úgynevezett diszkriminációs tréninget, amit az előző diánál is említettem, ahol is zavarásokat használok, nem összekeverendő játék, ember, új helyzet, új keresési terület, vagy élelem használatával, mint zavarás, hanem idegen illatokat, idegen anyagokat rakok be a keresési térbe, és tanítom azt a kutyának, hogy ezt ne jelezze be, azzal semmi dolga nincsen a keresés közben. És akkor egy kis csipetnyi tudomány egyszerű nyelven, ezt mindenki tudja, hogy a kutya szagló szervében úgynevezett szaglósejtek, szagló receptorok azonosítják a különböző anyagokat. Rengeteg, ugye az embernél jóval több, rengeteg ilyen szagló receptor van a kutya szagló szervében, és egy egyszerű példával leírva, itt most arra próbálok néhány gondolatot itt megosztani veletek, hogy ha egy illatot tanítatok, vagy több illatot egyszer a kutyának, akkor ez hogyan is nézhet ki a kutya fejében, amit ugye 100%-ig, főleg keresés szempontjából mi sosem tudunk, vagy a tudomány jelenlegi állása szerint még nem tudjuk. Rengeteg helyzetet elő tudunk idézni, ahol meg tudjuk figyelni, hogy mi történik, de 100%-ig azt a képet, amit a kutya az órán keresztül érez, arra a mai emberi tudomány még nem képes megmutatni, leírni. Szóval válasszunk egy 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös szaglóreceptort, és adjunk ezekhez a szaglóreceptorokhoz különböző illatanyagokat. Az itt látható 3 példa, ahol a piros és a fekete számok váltakoznak, ezek nem konkrét példák, tehát én nem tudom, hogy ezek valójában így néznek ki, de általában véve így működnek a szaglóreceptorok. Tehát, hogyha mondjuk epret szagoltatunk meg a kutyával, akkor a szaglóreceptorok közül az 1-es és az 5-ös aktiválódik. Ha mondjuk valamilyen robbanószert, akkor a 2-es és a 3-as aktiválódik. Ha szegfűszeget, akkor a 3-as és az 5-ös aktiválódik. És el tudjátok képzelni a sok-sok szagló receptorban, hogyha mondjuk több anyagot mutatunk, szagoltatunk meg a kutyával, akkor itt milyen információhalmaz, milyen kép keletkezik a kutyának a fejében. Egyszerű példával élve, ha kókusz, szegfűszeget és mentolt kevertek össze, akkor egy narancshoz nagyon hasonlító illatot kaptok.
illetve ha ammóniumnitrát cukorliszt vegyítése, abból robbanószer keletkezik, és ennek van egy jellegzetes szaga, illata egyébként, amit a kutyáknak is szoktak tanítani. Érdekességként egyébként az élőlények genomjában, legalábbis az emberi genomban egy speciális gén felel egyébként azért, hogy ki különböző anyagokat, amikor megszagol valaki, akkor mire emlékezteti az az illat, és azt minek próbálja megnevezni. Tehát, hogyha megszagolunk például ez a kókusz szegfűszeg mentol vegyítést, összevegyítést, valakinek a narancs, de lehet, hogy más embernek más jut róla eszébe. Tehát ez egy speciális gén felel egyébként, és ez a speciális gén felel azért is, hogy valaki egy adott anyagot kellemesnek, vagy éppen kellemetlennek, rosszagúnak érez. Tehát visszatérve erre a robbanószeres elegyre, itt most egyébként nem javaslatokat, példákat szeretnék adni bárkinek is, aki robbanószert szeretne gyártani, de hogyha az ammónium nitrátot kivesszük ebből az elegyből, és csak a cukort meg a lisztet keverjük, akkor ha megszagoljuk mi emberek, akkor a torta süteményhez hasonló anyagnak a szagát érzékelhetjük egyébként. Ugye eleve a cukor és a liszt sok süteménynek az alapanyaga. Vagyis eltérő anyagok vegyítése eltérő illatprofilt hoz létre, és ezek mellett figyelni kell arra is, hogy az egyes anyagok más anyagokat felülírnak vagy maszkolnak. Valamint a különböző anyagoknak, illatoknak különböző fizikai, kémiai tulajdonságai vannak, amiket főleg mondjuk szolgálati kutyáknál, esetleg robbanószer, drogkereső kutyáknál szoktak nagyon figyelni, meghatározni, hogy a különböző anyagoknak milyen az illékonyságuk, mennyire illékonyak. Ugye mi a sportban nagyon sok helyen a legtöbb tréner, oktató, szervezet, iskola illóolajokat használ, vagyis ezek nagyon sok helyen fellelhetőek, hogyha valaki elmegy valahova tanulni, és ezeket eleve az illóolajokat azért találtak ki valaki, vagy gyártották őket, hogy érezzük. Még mi emberek is kinyitunk egy ilyen illóolajos fiolát, és abban mondjuk egy erősebb, jellegzetesebb illóolaj van, azt még nem kell feltétlenül az orrunk alá dugni, kicsit messzebbről is megérezzük. Nagyon fontos szerepe van, hogy a különböző anyagoknak milyen a gőznyomásuk, és ehhez kapcsolódóan mekkora gőztér alakul ki mondjuk az anyag fölött elhelyezkedő térben, illetve milyen maszkoló elfedő képességekkel rendelkeznek, vagy ellenkező esetben vannak ugye olyan anyagok, illatok, szagok, amelyek nagyon gyenge illékonysággal, párogási képességgel rendelkeznek, ezért ezeket könnyen elfedi egy másik erősebb illat vagy szag. Egyszerű példával élve, például, hogyha kettős rejtést szeretnétek tanítani a kutyának, és legyen ez a két anyag, a szegfűszeg és az ánis, akkor nagyon kell arra figyelni, főleg a tanítási folyamat elején, hogy megfelelő távolságba helyezzük el őket, ne alakítsunk ki konvergenciát, mert annak az komoly problémát okozhat egy kezdő kutyának. Figyelni kell a dózisra, a légmozgásokra, és én általában azt szoktam javasolni, hogy külön térbe kezdjük el tanítani a kutyának a kettős rejtést. Egyik térben az egyik, másikban a másik megoldja az egyiket, megyünk át a másikba, megoldja a másikat. Tehát anyagok vegyítésénél, ha mondjuk szegfűszeg és ánis már abban a szakaszba kerül a kutya, hogy a kettős rejtést úgy tanulja, vagy úgy keresi a kutya, hogy az illatfelhők össze is érhetnek, amiből esetleg egy harmadik anyagnak a jelenléte is fellelhető, vagy a kutya fejében képezhető. Egyébként akkor nagyon kell arra figyelni, hogy ezt szépen szisztematikusan tanítsuk a kutyáknak. És hogy melyiket válasszátok. Abba kell belegondolni elsősorban szerintem, hogy mi a fő cél. Aki versenyezni szeretne, rövidebb, hosszabb távon a kutyájával Szentworkben, ott mindenképp több anyagot is meg kell tanulni a kutyának. Egy egyszerű példát mondok nektek, egy kanadai Nosework szövetségnél például az ilyen Top Elite
szinteken már 7-8 anyagot is tudnia kell keresni a kutyának egyébként, de figyeljetek mindenképp arra, hogy egyértelmű helyzeteket teremtsetek a kutyának, legyen világos az, hogy neki mi a feladata, mit kell keresnie, és mindig egy stabil tanulási folyamatot alakítsatok ki, össze-vissza ugrálva, tapasztalatok nélkül, két anyagot, ezt az anyagot azzal vegyítve, összekeverve, nem javaslom, hogy ezekbe belemenjetek, illetve hát még arra is kell figyelni, hogy milyen költségekkel rendelkezünk, mert ahogy említettem, a jobb minőségű illóolajok nagyon drágák, és hogy mennyi időkeretünk, mennyi időnk van esetleg a tanulásra. Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket!